gyanúsítottunk meg az összes alsógatyája szarcsikos, és onnan tudom, hogy én mosom az összeset. Adrián, Papa. TikTokra ilyet kirakni? Simán. Nem, az gyárilag ilyen. Nem De igaz, van egy tényleg, kis... és lyukas is. Gyanúsítottunk úgy vezet, mint egy őrült, de nem mondom el neki, mert ő viszi a seggemet A-ból B-be. Ez így igaz, és mindig úgy vezetek, hogy neked jó legyen. De mamós, hát kiesek az ülésből. Gyanúsítottunk méregdrága autót akar magának, úgyhogy 5-1-ére ment át a vizsgán. Annyira tudtam, hogy ezt el fogod mondani. Egyébként Hát jól persze. vezetek, jól vezetek. Nem vezet jól, nagyon béna. Azt de se jó. tudja, melyik a jobb keze. Az anyós ülése jól ülök. Gyanúsítottunk olyanokat reggel este, hogy felriadok az álmomból. Papa, de ez nem is... Gyanúsítottunk annyira narcisztikus, hogy másokkal nem is foglalkozik, csak saját magával. Ez nem igaz. Gyanúsítottunk, azt hiszi, hogy jól főz, de olyan rosszul főz, hogy alig várom, hogy rendelhessek valamit, mint nagy nehezen letoltam egy falatot. Ez csúnya volt, ez most tényleg szarul esett, papa. De mama... Ez nem, Mama, hogy de ez de egy nem, videó. Patrik, nem videó, elegem van. A gyanúsítottnak olyan tükitörései vannak, hogy majdnem le kellett miatt az árni a svájci repteret. Aló,